Engedjék meg, hogy bemutassam mai beszélgető társamat, Schrammel Imre kerámikus, Kossuth díjas, a Magyar Művészeti Akadémia tagja. Úgy tudom, hogy ti azonos évben, bár nem azonos tájegységben születtetek Gál Istvánnal, elmondhatom az évszámot, hogy mikor? Jó. 1933, nem tévedtem, ugye? 1933. Hogyan ismerkedtél meg Gál Pistával? Mert ő valahogy mindenkinek Pista maradt még idősebb korában is. Igen, hát mi együtt voltunk katonák. Abban az időben nyaranta az egyetemről, illetve akkor még főiskolák voltunk, a főiskoláról behívtak bennünket egy hónapos katonai gyakorlatra, és a nyaralást ugye mundérba, a szovjet katonákról levetett második világháborús mundérba töltöttük. Ez hányban is volt? 50-es évek? 53-54, aztán úgy annak az lett volna a vége, hogy utána tehát a diplomával együtt egy 3 hónapos kiképzés, és akkor mindenki tiszt lesz, alhadnagy. Hát annyira jól sikerült a kiképzésünk, ugye, hogy 56-ban bemutattuk, és utána nem hívtak bennünket soha sehova. Úgyhogy ekkor találkoztam én Gál Pistával. És a barátság mikor alakult ki? Ott? Lényegében ott már kialakult, mert valahogy közös dolgokat vettünk észre. Meg nagyon szigorú időszak volt ez, hát a fiatalok, itt látom sok fiatal van, el se tudják képzelni, hogy mi az, hogy Rákosi korszak, hogy mit jelentett egy viccnek az elmesélése, azért ki lehetett rúgni valakit egy főiskoláról, és így tovább. Tényleg nagyon óvatosak voltunk abba, hogy bárki bármilyen megjegyzést tegyen. És mégis hamarosan tudtuk egymásról, hogy mi nem azt a követ fújjuk, hanem valami másba hiszünk, és ebbe a más valamibe, ebbe szeretnénk úgy elmélyülni, hogy ne legyen egy ilyen provokatív ellenállás ebből, mert annak semmiféle értelme nem volt, hanem próbáljuk meg úgy megcsinálni a dolgainkat, hogy az előremutató legyen abban az időben. Ezt hozzáteszem. Hát neked könnyű dolgod volt, mert te anyaggal és más szerkezetekkel dolgoztál, mert nem volt nagyon politika. De hát egy filmrendező azért... Hát igen, persze ez sem egészen igaz, mert mondjuk én a kerámián belül a szobrászati vonalat választottam, és a szobrászat volt egyike azoknak, amely a legjobban a szem előtt volt, az emlékművek mián. Bár ez a beszélgetés a Gál Pistáról szól, de azért mondjál egy-két nevet vagy helyet, ahol állnak még ma is műveid, és megtekinthetők. Hát mondjuk nem túlzottan sok látható már, mert ilyenek vannak, mint például a Hegyeshalmi határátkelőnek a kimenő oldala, ahol én annak idején csináltam 2 reliefet, ami a szabadság felé, mert a fény felé egy ilyen kivirágzást mutat, de hát a határ megszűnt, becsukták ezt a vámcsarnokot, tehát nem látogatható. De látogatható a Váci művelődési háznak a szintén színháztermébe egy nagy 20 méter hosszú relief, azon kívül hát a Nemzeti Színháznak a külső szobrai. Igen. Na ezt akartam kérdezni, hogy Budapesten hol, akkor igen, ezek szerint a Nemzeti Színházban, azok a Nemzeti Színház homlokzatán, illetve körbe a külső felületen vannak ezek az épületszobrok, amelynek 4 szimbolikus alakja van, a többi pedig hát inkább egy ilyen utalás a színházra. Akkor térjünk vissza Gál Istvánhoz. Hogyan folytatódott köztetek ez a barátság? Rendszeresen találkoztatok, eszmét cserélte, ő megmutatta a filmjeit, vagy hogy működött ez? Igen, hát rendszeresen találkoztunk, nagyon jó barátságban voltunk, és ő is eljárt hozzám, és nézegette azt, hogy én mit próbálok csinálni. És az ő érdeklődése a képzőművészetek irányába rendkívül erős volt. Na most ezen a nyomvonalon aztán nagyon sok mindent megbeszéltünk. Próbáltam neki olyan
ismeretanyagot beszerezni, könyveket, ami meg kell, hogy mondjam, hogy az 50-es, 60-as években még nem is volt olyan egyszerű. Ilyen főiskolás koromban, tehát 1954 körül a Cézannt akartam kérni a könyvtárba, és majdnem fegyelmi lett belőle, hogy egy dekadens imperialista, nem tudom, ki mondta magának, hogy nem mertem megmondani, hogy a László Gyula. No. Hát ez a szociál topzódásának a közepe volt. No, szóval ebben az időben próbáltunk olyan irodalomhoz hozzájutni, hát főleg képanyaghoz, amiben a Pista megtalálta a maga világát, és ez az elsősorban a posztimpressionisták voltak. Most mielőtt a következő kérdésemet föltenném, és hát egy kicsit a hallgatóságot lévén, hogy hát igen sok fiatal néző is ül itt, be kell avatni Gál Istvánnak az életművébe, hogy amilyen szép hosszú pályát, aránylag szép hosszú pályát befutott 1964-től a 2000-es évek bekövetkezett haláláig, igen kevés filmet rendezett, 8 egész estét betöltő játékfilmet, és van egy Bartók film, ami nem játékfilm, és rövid filmek természetesen csatolódnak az életműhöz. De felsorolnál, nem akarik neveket mondani, de voltak olyan rendezők, akik évente nem is egy, hanem két filmet forgattak fénykorukban. Hogy, és ha az évszámokat nézzük, nézzük a címeket. Sodrásban ugye a magyar új hullám emblematikus filmcíme, vetítette nagyon sokszor a Duna Televízió is és más közszolgálati csatornák. Zöldár is ment nemrég képernyőn, Keresztelő, Magasiskola, Holtvidék, ez ötödik a sorban, amit látni fogunk. Ezt követte a Legátó, Cserepek és egy kitűnő operafilm, amit szintén elfelejtettek és nem méltányoltak, a Gluck, Orfeusz és Eurüdikéje. De nem is az érdekes, hanem az évszámok, és ebből jön majd a kérdés. Címek nélkül 1964, 1965, 67, 70, 72, 77, 81, 87. A névsor, a címsor második fele egyre ritkul. Hogy tudsz-e arra felelni, már én valami válasz lehetőséget elmondanék, de te hogy látod a Pista pályáján, hogy miért... Sokat írtak róla, kritizálták, bírálták, hogy az a, talán a leggyakrabban használt kifejezés, hogy valahogy megfeneklett, begörcsölt. Szerinted ez így van? Igaz-e ez a kritikusi vélekedés, ezt nem mi mondjuk, ezt el lehet olvasni könyvekbe, lapokba, vagy nem így van? Hát, magyarán miért rendezett olyan keveset? Ezt pontosan nem tudom, de az biztos, hogy különösebben nem keresték az ő képesség, tehát nem próbálták őt helyzetbe hozni, és amennyire én emlékszem, hogy olyan dolgokkal is elkezdett ő foglalkozni, és ehhez erre hosszú időt szánt, mint a Peer Gynt például. Igen, meg is rendezte. Igen, meg is rendezte, de ugye az egy nagyon nehéz darab, és egy szimbolikus darab, és így tovább, és akkor én nagyon jó emlékszem, hogy ebben nagyon sokat polemizáltunk mi. Ez teljesen véletlen volt, hogy én középiskolába járva valamiért ilyen hülyeséget találtunk ki, hogy hetedikes korunkban megrendezzük az iskolába a Peer Gyntöt. A teljes darabot? A teljes darabot. Ez a kamasz hülyeség. Hát, de ez azt jelentette, hogy én akkor az Ibsent és általában az északiakat, a Strindbergtől kezdve a Knutamsonig mindent elolvastam, tehát elég jó otthon voltam ebbe a világba, és akkor a Pistával meg tudtuk beszélni azt, hogy itt most milyen lélektani problémák merülhetnek. Egyáltalán ez a szimbolikus északi gondolkodás, ez mit jelenthet? Még talán annyit hozzátennék, hogy én akkor már két alkalommal is dolgoztam Skandináviába, tehát egy kicsit ezt a légkört is jobban megértettem, és akkor, mert a Pista pedig olasz orientáltságú volt mindig, ugye a Cinecittába tanult is. És a római filmfőiskolán. A filmfőiskolán is kitűnően beszélt olaszul, tehát az ő egész kultúrája innen adódott, és érdekes módon, hogy ezzel az attitűddel próbált ő beszállni az északi gondolkodásba, ami nagyon különbözik, meg kell mondjam. Na szóval például ilyen dolgok miatt, és akkor én úgy éreztem, hogy ő nem is annyira igényli azt, hogy ő most csináljon gyorsan egy filmet.
Nekem volt egy ilyen érzésem. Nem mondta, de volt egy ilyen érzésem. Minden darabjával hallatlan mű gonddal dolgozott. Hát most már elárulhatom, hogy én 10 éven keresztül a kollégája is voltam dramaturgként a Budapest Filmstúdióban. De említetted a Pergüntöt. A filmtörténetben a televíziófilmeket az ilyen megvetett, alábecsült, harmadrangú produkció nem jegyzik. Egyszerűen ez benne van az adattárban, hogy ezt is rendezte, meg Gorkit is rendezett, de ez valahogy mintha elment volna a semmibe, és a köztes időszakok ilyen 5-6 éves hiátusokban tényleg voltak ilyen munkái. És hát azt tudom, mert az operafilmnél közvetlenül együtt működtünk, hogy mennyi munka, kitartás, erőfeszítés, hogy először olasz koprodukció lett volna az Orpheus és Eurydiké, aztán kiszálltak belőle az olaszok, és így tovább. De végül, hogy mielőbb átadhassuk magunkat a celluloid szalagnak, beszéljünk erről a mai filmről. Kimondok egy település nevet, az idősebbeknek talán jelent valamit nekünk is, hogy Gyűrűfű. Mi ez a Gyűrűfű? Gyűrűfű volt egy zselitségben erre az Mecseki északi lejtőjén elterülő falu, ahol elnéptelenedett a falu. Valószínűleg az egyike volt azoknak, amelyik a legkorábban egyszerűen kihalt, és egy öreg házaspár maradt mindössze. Most erről több újságcikk is megjelent, és tudom, egyszer a Pista ilyen nézéssel hozta, hogy nézd ide, erről kéne egy filmet csinálni. És akkor hát úgy beszélgettünk, hogy mint képzeled ezt el, meg nem tudom, akkor elutazott, kétszer is elment megnézni, és hát végül is ebből jött ki az, amit hát ezek szerint látni fogunk. Én egy gyönyörű filmnek tartom, hihetetlen szép képei vannak, és valahol az egésznek van egy ilyen melankolikus képi világa, ami ezt a kihaló falunak a hangulatát szerintem tökéletesen visszaadja. Valóban egy képileg nagyon erős filmről van szó, és remélem, hogy itt egy nagyon jó kópiát vetítenek, amelynek a színei még olyanok, mint 41 néhány évvel ezelőtt voltak. Azt még hozzá kell tenni egyrészt, hogy egy fantasztikus nagy színészi alakításnak is tanúi leszünk. Törőcsik Mária női főszereplője a filmnek, aki ezért az alaszerep formálásáért, ha jól csalódom, akkor megkapta a Karlovivári Nemzetközi Filmfesztivál legjobb női alakításának a díját a rákövetkező évben. De most mégis azt mondom, hogy óvatos vagyok, és azért is, mert sok fiatalul a nézőtéren, hogy nem hosszú, 90 perc körülbelül, de türelmet és kitartást kívánok, mert ez egy olyan jó értelembe vett, vájkáló, mélyen pszichologizáló film, amely ugye Gyűrűfűt emlegettük, a Gál Pista tényleg elment oda, föltárta szociográfiailag a maga számára, de semmiféle publicisztikus él vagy attitűd ebben nincs. Ez egy, mint a sorozat címe mondja, a lélek útjain járó film, egy asszony, egy drámai asszonysorsnak a krónikája története, amely két nagy rendezőt emlegettek vele kapcsolatban, és ez az mind a két összehasonlítás kiárta az idő próbáját. Az egyik ugye Antonioni, akit ő személyesen ismerhetett, és valamelyet a Római Filmfőiskolán találkozott is vele. Sőt, hát ezt mondjuk el zárójelbe, hogy az első filmét a Sodrásban megvádolták azzal, hogy ez Antonioni híres kalandjának egy picit a áthallása vagy másolata, erről ugyan szó sincs. És a másik híres rendező, a Ingmar Bergman, akinek a trilógiája, különösen a Tükör által homályosan idegbetegségben menekülő fiatal lányának a története is ide idézhető, mondom, ezek csak olyan hatások vagy áthallások, amelyek a nagyon nagyok fűződnek, mint irodalmi példát mondjak, mint ahogy Balzac elolvasta Stendhalnak az egyik regényét, és megbírálta, tanácsokat adott, amit aztán a Stendhal vagy megfogadott, vagy nem, és így tovább, szóval rejtett búvópatakként működnek ezek a dolgok, úgyhogy azt nem mondhatom, hogy jó szórakozást kívánok, mert ez nem Kabos film, és nem Koltai Róbert film, vagy Miniszter félrelép, hanem nagyon tanulságos időtöltést kívánok, és aki akar, van még ideje, az a film után a szokásos, akik a törzstagok ezt tudják, itt maradhatnak, és beszélgetünk egy
bő fél órában, órában a filmről, úgyhogy köszönöm szépen, hogy eljöttél, parancsolj! Még te előtte itt mondtál nekem valamit, hogy ennek a filmnek végül is miért nem volt sikere, és miért volt rossz kritikája. Légy szíves. Jó, hát ezt inkább a végére tartogattam volna. De maradjál. Nyugodtan. A magyar filmkritikus gárda legjelesebbjei próbáltak fogást találni rajta, csak egy címet idézek, B. Nagy László, azért ez a profiknak a filmtörténetben, magyar filmben járatosak számára mond ez a név valamit, aki az mai napig az egyik leghíresebb filmkritikus, Tóth Klári ugye könyvet is írt róla. Az Alkotás görcse címen írt erről kritikát, és elmarasztalta a filmet. Ugyanakkor tizenvalahány évvel később Györfi Miklós hosszú, a 10. évtized című könyvében, magyar filmről szóló könyvében, több mint 20 könyvoldalon keresztül elemzi a filmet, elmond róla minden jót és szépet, beleéli magát, tényleg, már azt mondom, hogy meg se kéne nézni, csak elég elolvasni ezt, ami hát persze nem így van, és a végén megállapítja, hogy ez azért mégis kudarc. Tehát miért kudarc, az lesz itt az érdekes, hogy megnézzük, és akkor utána beszélgetünk róla. Most a politikában nem menjünk bele, hogy akkor ezt is elmondtam neked, még egy adalék. 72. április 6-a csütörtökre esett, akkor volt a mozikban a film bemutatója. Kitűzték az egyetemi színpadon április 4-ére ennek a filmnek a vetítését. Mert jött a telefon, már ki volt nyomtatva a plakát, hogy ilyen nincs, hogy április 4-én, ugye mindenki tudja, hogy mi április 4-e, ilyen című filmet, akármi van mögött, egy holt vidék nem lehet levetíteni. El kellett halasztani. Akkor ennyi. Köszönöm szépen.